Tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket a polgármesteri info alkalmából. Hát egy egész furcsa helyzet alakult ki, ami véget most önökhöz kell fordulnom. A Győrőbeáti önkormányzatnak a segítséget kell kérni a tisztelt lakosoktól, mert az Országos Idegenrendészeti Főigazgatóság és az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság vezényletével megkezdődött a hazánkban menekült ukrán lakosoknak az országos szintű elhelyezése. Ennek kapcsán Győrűbarátra is a tervek szerint 50 menekültet kell elhelyeznünk. Tehát 50 menekültet fognak ide adni nekünk, akikről nekünk kell gondoskodni. Megpróbáltunk egy olyan területet föltárni, megvalósítani az elhelyezésbe, ami viszonylag nincs benn a falu központba. A rendőrségtől elkértük a BM üdülőt és annak a felújítását mi most magunkra vállaltuk, mivel hogy ez egy kötelező feladat. Ezáltal az ide telepített ukrán menekülteket nem a falu központba helyezzük el, hanem egy viszonylagosan elkülönített helyen vannak, amivel talán a lakosságnak az egész közérzetét és a falunak a nyugalmát könnyebben meg tudjuk valósítani. A mostani tudásunk szerint döntően nők és gyerekek jönnek, 18 év alatti gyerekek jönnek át. Fölvettük a kapcsolatot a katasztrófavédelemmel, fölvettük a kapcsolatot a Máltai Szeretetszolgálattal. Mindegyik azt mondta, hogy általában a nagy átlagban egy felnőtt nőre 3-4-5 gyerek jut, ilyen arányban jönnek a menekültek. Nem tudjuk, hogy minket, győrűbarátiakat, milyen csoport fog ide kerülni, kit osztanak ki ránk, de az átlag szerint inkább gyerekek és nők jönnek. Sajnos nagyon rövid az az idő, ami alatt nekünk ezt a BM üdülőt olyan szintre kell hozni, hogy ott a elhelyezést tudjuk biztosítani. Azonban, mint köztudott meg, aki járt arra, az látja, hogy az üdülő jelen állapotában arra, hogy oda embereket befogadjunk, az pillanatnyilag alkalmatlan. Megkezdtük ennek a tatarozását, az anyagoknak a beszerzését, de ezt sajnos mindet ilyen rövid idő alatt saját emberekkel megoldani nem tudjuk. Arra szeretném önöket kérni, hogy aki tud, az most itt segítsen. Miben tudnak segíteni? Az építkezés folyamán és a rendbetétel folyamán, ugye a tereprendezésben, az épülettakarításban, a pakolásban, az asztalos és ács munkákban, köműves munkákban, villamossági, visszerelési munkákban, vagy aki magában érez olyan kreativitást, hogy ő ezermester, mindenkit szívesen fogadunk. Tehát a szakembertől a fizikai munkásig, mert jelenleg nekünk most mindenre szükségünk van. Szeretném felhívni még a civil szervezeteinknek is, a győrűbeáti civil szervezeteknek is a figyelmét, hogy kérem, segítsenek most bennünket, már most az önkormányzatnak szüksége van minden segítségre. Több csoportba tudtuk sorolni azokat, akik segítséget tudnak nyújtani. Akik élőerős fizikai munkát most itt az épületnek a rendbehozása kapcsán jelentkeznének és segítenének, kérem, hogy azok hívják fel Németh Károly urat, a képviselőtestületünk tagját, akinek a telefonszáma 0620-260-7156, de ez meg fog majd jelenni a videónkon is. Aki majd későbbiekben, ugye amikor megérkeznek a menekültek, saját dolgozóinkkal megpróbáljuk ellátni, de szeretnénk ide is, hogyha a lakosság besegítene nekünk. Mert attól, hogy nekünk az ott a feladatot el kell látni, az önkormányzati feladatok azok továbbra is itt vannak, azt ugyanúgy határidőre mindenkinek végre kell hajtani. Aki ebben a munkában ilyen önkéntes segítő lenne, hogy az ellátásban tudna segíteni, azokat kérem, hogy itt a titkárságot hívják, az önkormányzat titkárságát, a 0620-457-80-84-es telefonszámon. Megkezdődött már az adományoknak a gyűjtése itt a győrűbeáti önkormányzatnál, aki már idáig adott, azt mindenkinek itt ezúton is szeretném megköszönni. Aki ezután ad, az pedig kérem, hogy a gyermekjólétésünket, a Rúm Noémit hívja fel, a 20-922-55-66-os telefonszámon. És akkor velük föl lehet venni a kapcsolatot, lehet egyeztetni, hogy ki, mikor, mibe tud segíteni. De itt kérek mindenkit,
hogy legyenek szívesek most egy picit, főleg az elén egy kis segítséget nyújtsanak nekünk, hogy mire megérkeznek a menekültek, addigra mi tudjuk őket fogadni. Azt szeretném elmondani, hogy a Gyűrűbáti önkormányzat felvette a kapcsolatot, ugye azt mondtuk, hogy a rendőrséggel nem csak abban az ügyben, hogy a BM üdülőt tőlük elkérjük, oda is adták, hanem beszéltem a parancsnoksággal és a rendőrökkel, ők minden szolgálatba egy járőrt ide fognak küldeni, hogy rendben legyen a környezet. Reméljük, hogy nem lesz semmi probléma, de minden esetőségre legyünk készen. Értekeztünk egy biztonsági céggel is, hogy éjszakai szolgálatban minden alkalommal egy biztonsági cég ott lesz a környezetben, hogy ezzel is előre tudjuk segíteni a közbiztonságnak a meglétét. Reméljük, hogy nem lesz rá szükség, de inkább legyenek ott. Még annyit szeretnék elmondani, hogy mindannyiunk számára ez az új helyzet, ez mindenkinek ismeretlen, ez kihívásokkal teli. De szeretnék mindenkit megnyugtatni, hogy a Gyűrűbáti önkormányzat mindent megtesz a gyűrűbáti lakosoknak annak az érdekében, hogy a biztonsága és a nyugalma továbbra is fennmaradjon. Reméljük, hogy ezzel nem is lesz semmi probléma. Bízzunk a legjobbakba. Mit még szeretnék elmondani, hogy aki jelentkezik, azok kérem annak a formájába, ahogy felsoroltam, tehát aki most az építkezésnél, az a Németh Károlynál, aki majd, amikor itt lesznek a menekültek, azoknak az ellátásába segítkezik, azt kérem most itt a titkársági telefonszámon jelentkezzen, itt mindenki föl lesz rögzítve, mindenkit kérek, hogy mondja el a telefonszámát, az elérhetőségét, hogy adott időben vissza tudjuk hívni, meg be tudjuk őket sorolni, aki pedig adománnyal, az a gyermekjólétéseinket hívja fel az adott telefonszámon, és ott tudnak egyeztetni, hogy mit kellene hozni, mikor tudják átvenni tőlük, és ennek a formájában hogyan tudunk segíteni. Remélem, hogy a lehető legrövidebb időn belül ezek a dolgok megoldódnak, és ez nem egy nagyon hosszantartó időszakra fog elnyúlni, hogy el kell látnunk őket, de ameddig ez kötelező jelleggel, ez nem választható. Ezt mindenkinek, már Győrbe itt vannak, már Gönyűn vannak, hozzánk is meg fognak érkezni, ha csak időközben nem áll helyre a Ukrajna és Oroszország között a béke. Én nagyon bízom benne, hogy ez meg fog valósulni, de fel kell készülnünk arra, hogy nekünk az embereket fogadni kell, az embereket el kell látni. Valamilyen formába, ha ide érkezik, és most mindegy, hogy nem hoznak 50 embert, hanem 10-et, azt a 10-et is el kell látnunk. Nagyon szépen köszönöm az önöknek a idáig való hozzáállását, remélem ezután is így lesz. Itt szeretném még felhívni azoknak a vállalkozásoknak, a gyűrűbáti vállalkozóknak a figyelmét, akik valamilyen formában, itt nem csak anyagiakban, hanem valamilyen a felújítás kapcsán tudnak olyan anyagot biztosítani, ami nekünk az építkezéshez kell, azt nagyon szépen megköszönném. Köszönöm szépen.